Ez a terápia arról szól, hogy segítünk az embereknek megérteni, hogy ezekre az alapszükségleteikre vonatkozóan milyen olyan üzenetek vannak a fejükbe, amelyek belülről megakadályozzák őket, hogy ezek mellett kimerjenek állni, vagy merjék érvényesíteni őket. Mert ilyen fenyegető belső jelzéseket kapnak, hogy az iszonyú veszélyes megmondani valakinek, hogy szeretnék veled randizni, mert biztos el fog lökni és meg fog szégyeníteni. Kérdeztük, hogy van Ilonka, szomszéd asszony lánya, és akkor sírva mesélte, hogy képzeljétek el, 21 éves, és még nincs férnél. És hogy így mindenki ilyen rettenetes együttérzéssel, hogy ez a nyomorult lány, mi lesz ebből. Az én nemzedékembe, meg aki ilyen 21 évesen férjhez ment, az ilyen kicsit fura volt. Hogy most meg azért sajnáljuk. Igen, és a mai nemzedékben meg inkább ez ilyen 30 felett. Tehát ez egy ilyen kulturális változás, és egy családon belüli ilyen életforgatókönyv leosztásbeli különbség, amiből nagyon sok konfliktus eredhet. És nagyon sok stressz abból ered, hogy valaki az ilyen, vagy a mainstream, vagy a baráti társaság életforgatókönyvéhez képest elmarad. Mindenféle ilyen megjegyzés éri, amitől ő meg rosszul érzi magát. Vannak olyan családok, ahol ilyen segélyen él a nagypapa, meg az apa, meg az anya, és az az életforgatókönyv, hogy hónapról hónapra elköltjük a segélyt, és egész nap otthon ülünk, és a segélybe vagyunk, és egy olyan gyerek, aki ezen változtatni akar, akkor el kell kezdeni csinálni egy olyan másfajta életet, amiből kitör. Amiből mondjuk ő ki akar törni, de közben a család részéről, ami benne van, azzal kapcsolatban meg bűntudata van, hogy elárulja őket. Tehát, hogy a személyiséget feltérképezni, hogy ő most egy felnőtt, egészséges személyiségű ember, azt meg tudjuk-e tenni, hát hogy mondjam, laikusként? Hát szerintem ezt akkor tudjuk megtenni, ha mi magunk felnőtt és egészséges személyiségek vagyunk, de mire ezt elérjük, addig nem érdemes várni, mert eltelik az élet, szóval sajnos az, amikor legtöbben elképzelik a párválasztást, akkor még a legtöbb ember ettől nagyon messze van. Tehát, hogy van az emberekben egy ilyen óriási fejlődési potenciál, de ha egyedül otthon ülnek, akkor ez nem valósul meg, viszont nagyon sok áldozat van közben. Szóval ez egy ilyen tragédia, ami az emberiségbe folyik már több évezredet, de hát megnézzük az ilyen régi görög tragédiákat, tehát olyan nagy különbség nincs. Hogyha én azt hiszem magamról, hogy szerethető vagyok, és a másik épp azt mondja, hogy elegem van belőled, ő azt gondolja, hogy én szerethető vagyok, a Józsi is szeret nyilván, de most valamiért dühös rám, és mivel én szerethetőnek gondolom magam, ezért nem kell megvédeni magam a Józsitól, meg nem kell azt mondanom, hogy én bebizonyítom neked, hogy te vagy a szar, nem én, hanem akkor tudok a Józsira figyelni, hogy figyelj, látom, hogy most ki vagy bukva, és engem basztatsz, beszéljük már meg, mi van veled. És aki nem kapja ezt meg? Na, aki ezt nem kapja meg, annak nagyon nehéz, mert akkor minden ilyen kis vitába az ő léte, a létjogosultsága, az emberek közé, vagy abba a párkapcsolatba tartozásának az alapvető megkérdőjelezése történik meg, és így szétesik érzelmileg, és akkor ott vagy lefagy, és eltávolítja magát a másiktól, és nem lehet hozzászólni 5 napig, ilyen szeretet megvonás,
vagy pedig megtámadja a másikat. A személyiségzavar igazából onnan kezdődik, amit mondtam, hogy ezek az egyediségek annyira merevek, és annyira bekorlátoznak, hogy ez vagy a kapcsolati életbe vezet egy diszfunkcionalitáshoz, vagy pedig a önmegvalósításba, vagy mindkettőbe. És akkor innentől beszélünk betegségről. Azt láttam, hogy apukám akkor szeret, ha én tökéletes vagyok, és mindig azt csinálom, amit ő szeretne, és ő büszke lehet rám, és ő csak egy bizonyos módon tud büszke lenni rám, mondjuk, hogy én orvosnak tanulok, és akkor én ezzel azonosulok, és akkor próbálok tökéletes orvos lenni, és ez annyi, és az akár elvezethet oda, hogy végül is van egy hasznos szakmám, de hogyha ezt én annyira ilyen ráfeszülök erre a tökéletességre, hogy éjjel-nappal képzem magam, és bent maradok ügyelni, és kutatok, és a feleségem egyszer csak szól, hogy észrevetted, hogy már 2 hete nem lakom otthon, és hogy a Béládnál élek, és a gyerekeink meg nem tudom hol vannak, akkor ez kiderül, hogy ez egy ilyen teljesen egy ilyen kényszeres személyiségem lett, ami egy ilyen perfekcionista maximalizmusba torkollott, ami teljesen tönkretette a kapcsolati életemet a feleségemmel, a gyerekeimmel, és akkor ez már egy zavar.